Tehát akkor ezt akkor megnekedik. Várjuk sok év munkáját, és kérjük, fogadják szeretettel tőlünk ezt a csekély ajándékot. Neked is sikert. Itt lévő és a osztályban tanító tanár nevében azt, hogy mi meg azt köszönjük, hogy itt voltatok, ide jártatok, mert hiszem, hogy sok kellemes percet, pillanatot, órát szereztetek nekünk. Jó volt benneteket tanítani, és köszönjük szépen a többit, ezt majd ott fogom elmondani, nem akarom saját magamat megismételni kétszer. Köszönjük szépen! Akkor én is kérlek kis figyelmet, Edith szeretnék szólni az osztályban lévő. Kedves Edith néni! Elérkezett a várba várt, bár az utóbbi időben bizony szomorúan emlegetett nap. Szomorúságunkat enyhítendő, a viszontlátás reményében búcsúzunk egymástól. Edith néninek viszont megígérjük, hogy ha törik, ha szakad, visszajövünk beszámolni további életünkről, és ha lehet, tanácsot is kérünk. 3 éve tanít már Edith néni minket. E 3 év után életünk egy nagy fordulópontjához érkeztünk ma, és eddig értünk, Edith néni végezte a legnehezebb munkát. Egészséget, erőt nem kimérve, azt, hogy nevelt minket, tanított minket, segített szórakozni, aggódott értünk, ha betegek voltunk, és mindig a sarkunkban volt, hogy meg ne álljunk a tanulásban egy-egy osztálynál, hogy most itt együtt mondhassuk ki. Ballagon. Sok mindent hagyunk magunk mögött. Rossz és jó emlékeket, szomorúságot és vidámságot, sírást és nevetést. Ezt mind ma kell átgondolnunk. Szétosztanunk egymás között, persze egyébként is beleértve. Bárki sírásra bőrkül a szám, és a beszéd nehéz. Mindig emlékezünk majd egymásra és egészségünkre. Lehetnek napok, amikor vidáman emlegetjük majd így együtt futaságainkat és közös élményeinket. Mert ugye lesznek ilyen napok, hogy egyetlen segítünk. Előre is köszönjük. És még egyszer, nagyon köszönjük az évek munkáját, és hogy most itt lehetünk, búcsúzhatunk egymástól, ígéreteket tehetünk egymásnak a viszontalálkozásról. Ezt is Edith néninek köszönjük. Nagyon szépen köszönjük. Én is nagyon szépen köszönöm, és még én nem búcsúzom az osztálytól. Annyit mondok csak el, hogy 9 órakor a kapu előtt kint kell lenni. Így egyetek bele, Karcsi bácsi, jó? Akkor osztály marad, köszönjük szépen a találkozásra, és én arra szeretnék utalni, amit a Karcsi mondott, lehet, hogy csak az, aki megfogalmazni. Lenne remélném, hogy néhány utolsóban, vagy utólag leszünk és megfogalmazóban, még az is, akik államban csak nem vállalni csúpelten, hogy ez ő érdekében tettem, és ne felejtsétek el azt, hogy utasság lenne most rögtön kimondani, hogy tényleg szeretném, hogyha majd tanulmányoznánk, és főleg 4 év, 2 év, 3 év, valahogy érdeklődik, csak szervezetek, és a muskorában helyet lehetünk ezt a tanulmányozást. Én elvállom, hogy a mai nap folyamán valamikor második, harmadik, negyedik, ötödik és hatodik osztályosaló sorozatra a tantervizsai második, harmadik, negyedik és ötödik osztályosaló tantervizsai sorozatra látogassó. A hatodik osztály utána a sorozatálnak föl. Ismétlem, az 1-6 osztályban valói sorozatnak fölsor, ahogy a 6 osztályban valói elmondott, 7-es tanuló sorozatnak ismétlem. A levonulás az első állosztály kezd meg. Van egy kérdésem, nem tudom erre, én tudtam, hogy már itt az asztalokon lesz egy valami készítés. És az én ajándékban már alapvetően késő jöttem, nem volt időm letenni az asztalokra, de mindenki kap egyet, úgy esetesen akkor segíteni esetleg. Vagy az osztályról, vagy a
veszel le? Jönnek aztán kérem, hogy túljon. Eljártál a kamerát. Tehát nem egymás vállára tesszük a kezünket, hanem, hogy is van ez, jobb kezedben tartod a virágcsokot. Most eltére vagy nem. Mondták a tanárok, hogy kezekkel fognak, hova teszünk a csokat? Hogy csinálja, adja, hogy De mindig el. Most figyeljetek egy mindenki legyen szíves, akkor maradjunk abban, hogy jobb hálára tette a tarisznyát. Kezét a vállára teszi, és énekel vele. Énekeljenek már! Ők kell fogni, hogy már nagyon.
Pákozdi Ferenc a holnap elébe. Mi bízva fölemeljük szemeink, hogy látva lássuk, ami tiszta, szép. Miénk a föld, amely belünk kering, miénk az ég, amely ragyog a ég. Mi büszkén fölemeljük kezeink, hogy kezdjük a dolgos napok sorát. Munkálkodunk erőnk, hitünk szerint, és jobbá formálunk ó nagyvilág. Mi bátran fölemeljük szíveink, hogy befogadjuk, mit sorsunk ígér. Nekünk a holnap áldott fényeink, és élünk minden emberért. Pedig sok minden történt az idő alatt. Úgy tűnik, szinte most volt, mikor szüleink kézen fogtak, és elhoztak bennünket az iskolába. Tele voltunk félelemmel, kíváncsisággal. Féltünk az ismeretlen új világtól. Az itt maradók nevében további szorgalmas tanulást, eredményes munkát, sok kitartást kívánunk nektek. Tegyétek barátságossá azt a környezetet, amivel kerültök, álljátok meg, büszkén részletek tovább szavatunk zászlót és további sikeres tanulást. Ott 35 gyerek kap láboráros jelzéket a fél évben, fél évi munkájáért. Rájuk vagyunk a leginkább büszkék, ők vagyunk láboráros jelzéket a fél Máté Viktória, 4. C-osztályos tanuló.
Szemezdi Éva 4. C-osztályi tanuló. Hogyha egy borús napot, vagy esős napot, olvasnivalót, könyvet vettek a kezetekbe, vagy egy-egy matematika példát oldotok meg, de azért ne vigyétek túlzásba. A második, nagyon vigyázzatok magatokra, mert 1000 róna jó pihenés, kikapcsolódást kívánok, hogy szeptember. A hegyre forma